Sziasztok, én Gratuli vagyok, és ez egy kalandmap, a Sandblock, és itt van velem Zsémester. Sziasztok! És itt is van. Na, hát akkor vegyük ki a cuccot, és ezt. Várjál. Nem a GM-be mi. Akkor nézzük. Szabályok vagy történet legyen először? Szóval. Jó, szóval. Játsz Peaceful-on, találd meg a Sandblockot. Akkor megvan? Békés, nem békésen vagyok. Szerintem is van nekem. Történet. Itt A van. világ... Történet. A világ veszélyben van, meg kell találnod a Sandblockot, vagy örök sötétség borul a világra, és minden megfagy, még te is. Valamiért a Minecraft már is átállítja valamiért az időt 25 másodpercenként éjszakára. Sietned kell, szállj fel a csillére. Oké, vegyél ki ötöt. De jó gombot nem raktak ide. De egy... Rendesek, nem? Aha, na gyere, kocsikázzunk el. Juhú! Hellótok. Na. Már megnézem a chesteket, mit van ebben. Egy kalauz. Jó lenne, ha kitörnéd a csillédet. Egy kalauz. Gyere, itt egy kalauzos könyv. Ja, akkor én olvasok, oké? Jó, de szép vagy. Tessék, olvasd el. Ott van mögötte. Ne! Hol van? Ott van, kidobtam. Ide én adtam még a csilléket, ezt megtartom. Ez kalauz. Szóval a Sandblockról szeretnél tudni? Én nem tudok róla semmit, de biztos forrásból tudom, hogy a Kovács igen. Látogassál hozzá, az első házban lakik. Gyere, itt a könyv. Kovács. Akkor menjünk be. Gyerünk ide. Hello, uraság. Dobjad már! Dobd már ide azt a könyvet! Tessék, ott van. Van mozi egyen. Mozi egy? Hogy fogjunk ezzel. A Sandblock, igen, én tudom hol van, vagyis tudom, hogy ki tudja. Fogd ezt a jegyet, és látogassd meg a mozi igazgatóját, ő tudni fogja. Na, keresünk mozi igazgatót. Hát ez nagyon jó. Vagy ez, mi van itt? Jegyárus. Nézzük ezt a jegyárust. Ja, ne tegyük be a jegyet. Hey, Igazgató úr. jegyárus. Olvasd el. Szia! Ha van jegyed, ragd a ládába és beléphetsz. Hát így is úgy is beléphetünk. Menjünk be. Igazgató úr, arra. Itt van az igazgató uraság. Milyen szép tökfeje van ma. Igazgató úr. Na, dobjad. Ott van, enyém a papír, olvasójegy. Jó. Olvasok neked. A múlt héten találtam egy könyvet, amit a könyvtárnak adtam. Úgy gondoltam, onnan származik. Abban a könyvben van egy pár szó a Sandblockról. Köszi, uraság! Elkezdje valaki! Gyere, jöjjön! Na merre? Gyere, kövess, mondjuk. Könyvtár. Gyere, mondjuk menjünk erre. Ez a mozi. Ja, van akkor, de... Ez mi? Egy creeper fej? Vagy mi akar ez lenni? Nem tudom, nem mindegy. Egy creeper fejet éppen meg akarnak ölni, hát pont az ölésvel akarnak a mapban csemegni. Nem tudok kimenni. De nem tudok kimenni! Nézd, meregrítés. Ja. De ne szedd már ki előre. Jó. Könyvtáros. Ragd a ládába az olvasói jegyet, és keresd meg azt a könyvet, amelyiket szeretnéd elolvasni. Ott van, itt van. Atlasz könyv. És olvasd el. A Sandblock állítólag egy hegy tetején van. Ez a hegy a könyvtár mögött van elég messze. A Sandblockot ott leled. Jó, én már azt valahogy sejtem, hogy ezt már láttam videóban. Könyvtár mögött? Hát akkor menjünk. Ez kicsit messze van, nem? Nincs valami csille? Nincs. Sétálnunk kell. Ha Sandblockról van szó, akkor... Ott van valami, a tábla. Hol egy tábla? Várjál.
Már nem sokára ott vagy. Ah, ezt láttam már. Ott lesz előttünk egy nagy hegy. Utolsó hegy. Ebben Már nagyon ott vagy. De nem is, nem látom. Várjál. Már nagyon ott vagy. De nem sem. Na még egy kicsi. Ennyi van. Mi ez a vízzel? Ott egy szép hegy. De szép. Az is kézzel csináltak. Ott. Már én is látom. Itt vagyunk. Ez a baj, hogy nem látok semmit. És ott van, fönt van állítólag, ott van a hegy. Sandblock. Nézd, Jövők érted Sandblock, és hol kell itt felmenni. várjál, de blokkot azt lehet törni. Blokkot nem minden. Látom. Ez nem volt benne. Gyere, másszunk egyet. Nem mindegy, akkor másszuk meg ezt a szép kis hegyet. Másszunk hegyet. Jó kis sport. Másszuk Ja. meg ezt a hegyet. Egy másszal. Itt van. A Sandblock az szerintem egy redstone block. Nem tudom. Menj előre itt le, és menj be a barlangba. De várjál már, itt van a chest. Kilapom a vascsákit. Én meg akkor ezt. Várjál. A sandblock. A redstone block a sandblock. Csak óvatosan, nehogy csapda legyen. Okay. És mosolygós. Yeah. Juhú, megvan a sandblock, várjál, és most ennyi volt. Hé, nézd, már világosodik. És visszarakom. Nézd, de Greta, nézd már, ott van még a sandblock. De ezt miért raktad vissza? Szedd már ki újra, te egy nem norma. Na, itt van a Na sandblock. nézzük, akkor menj előre, itt le is. Itt le is menjek be a barlangba. Van. Ide menj be. Jó, várj. Bemegyek. Lemenj le. Nézd, lemenj le. Nem menj le. Menj le. Lemenj le. Lemenj le. Lemenj le tovább. Lemenj le tovább. Menj le tovább. Mi van itt? Hova Ja, hát igen, ez a várjunk, azt hiszem ez a jutalom. Ja, szerintem a sandblockot, ezt nem kéne. Ugye van tömb. Várjunk, dob be ide a sandblockot, és a világ megmenekült. Dobál bele. De nem oda, hanem ide, te nem normál. Ja. És nézd. Lehet, hogy adni fogja mindjárt. Hol van az én diám? Add már ide azt a buzi diablokkot. Várja. Már kezd, az előbb kezdte rövegetni. Szedjük ki, azt kész. Ennyi az összes? Jó, azért csak egy stekkel van. De van diám. Tessék, nem, most kell egy kicsit csatni. Elváltuk, hogy nem kidobja Ennyi azt a volt a sok meccs? blokkot. Ennyi volt a meccs? Hát ennyi volt. Ja, hát nézd, már ezt kellett volna húzogatni. Ja, hát nincs vége. Mi ez itt? Az, Na mindegy. Akkor szerintem ennyi lett volna ez. szerintem is. Jó pici volt. Hát ez jó rövid volt, nem? Na akkor sziasztok. Hát akkor ennyi lett volna ez a Sandblock kaland map. Itt volt velem Zsé. Ennek a diát. Finom. Sziasztok!